A következő helyzet gyakorlatban az egyik színészünk egy tudathasadásos embert alakít, akinek jó és rossz énjei folyamatosan fölülbírálják a cselekedeteit, angyal és ördög költözik a lelkébe. Fogyókúrával próbálkozó férfi éjszaka kimegy a hűtőhöz, mert rátört a mardosó éhség. Az ördög szerint kezdje holnap a fogyókúrát, az angyal szerint ez jellenpróba, most álljon ellen. Rudi. A fogyókúrázó... Ördög angyal. Melyik vicc? De ki lesz az ördög, ki lesz az angyal? Ördög, Angyal. Lia angyal. Éjjel? Hogy? Éjjel van. Hát általában akkor szoktuk. Igen. Kilóg a krémes a hűtőben. Megnézheted, de meg ne fogd, kérlek. Tudod, hogy mennyire magas a koleszterin szinted. Tudod, hogy most kezdtél el tornázni. Tudod, hogy a pocakot elkezdted lefaragni. A krémes nem is ízlal. Nézd meg még egyszer, olyan pici szelet az. Te olyan szép vagy, ez a krémes, meg olyan ronda. Hagyd itt, gusztustalan. Különben is másnapos. A krémesnek semmi köze a szépséghez. Menj vissza. Nézd meg, alig van rajta porcukor. Mit hízhatsz tőle? Vedd ki, kóstold legalább meg. Nagyon-nagyon kövér leszek holnap reggelre. A barátnőmnek most kezdtem el tetszeni. Az egészségem is egyre jobb. A sarkát legalább kóstold meg, egy saroktól még senki sem hízott el. Legalább a tetejét edd le. De nem. Fú, de nagyon rossz. Ez az édes íz, ez nekem nem is ízlik. Egyáltalán nem is szeretem az édességet, de ha szeretem, akkor is rábeszélem magam, hogy nem szeretem. De a krémes az más? Nem. Fúj, kiköpöm, nem lettek ennyire gyenge, utálom magam. Annyira jó, hogy nem is bírod, látod? Kiköpted. Mit művelek? Mindegy disznó fetreng a földön. Hol van azt a kis súly? Fúj! Edd vissza. Nem, köpöd ki. Vigyál rá egy kis kólát is. Ott a víz. Nehogy lájtot így áll. A tiszta vízettől megtisztulok. Visszanyerem a békémet, a harmóniámat. És most egy kis kólát. Nem, fúj, és habos. A vízet, a tiszta vízet. A vízet mondjál. Ez az... És így meg a kólát. Ez tényleg így van! Az a legrémesebb az egész, hogy ez tényleg így van.